Ja, Hogy nézed? 24. Ah, kipróbálom, lehívom. 24-es ciúja. Hát lehívom, ha már itt van. Legalább most ingyen kipróbáltam, meg leteszteltem, felveszem videóra. Van egy. Megnézem. Megnézzük, milyen a kis nomád. Nem rossz egyébként. Nekem sajnos nem tetszik a formája. Tessék? Nekem nem tetszik a hajótest. Tudom, azt mondtad. Csak Ezek elég bizony, hogy a landing gírek azok lebegnek. Majd kijavítják. Na az úgy van, hogyha azon nincs mit kijavítani. Majd kijavítják. Jó, az. Nem, ez lebeg. Tehát ez egy ilyen lebegő hajó. Majd nem fog. Nem lehet alakítani. Majd fog. Nomád. Jó, éjszakát. Ja, de várj, mert akkor lekéred nekem a Mercedet. Ja, Maxi, persze. És akkor... Itt vagy, vagy mi? Itt vagyok. P-on. Ja, P-on. Akkor oda megyek, azt lekérem neked, persze. Te már nem itt vagy? Everest Harbor-ön ébredtem a sitről. Ja. Na, hol is kell ebbe bemászni? Pedig már voltam benne. Tudja, már meglógott, már 57 millióra van. Az olyan az öreg. Az olyan az öreg, meglóg. Bal oldalt van beszálló ilyennek, vagy hol van ez? Ja, megvan. Bal oldalt hátul. Ah, megtaláltam. A liftje az tetszik, az fasza. Jó, jól. Mondjuk így már jobb megnézni, hogy nem 8-an rongáljön. Várjál, Maxi, akkor ne gyere inkább. Akkor én sem vagyok nyomóvizsgál, és akkor bérlek molét, meg ilyeneket. Akkor menjünk nyomóvizsgál, vagy mi? Jó, az is a... Ja, itt a Rotyi. Azt meg sem néztem, mikor ott voltam az expo. Elég furcsa WC-t kapott, nem lehet bezárni, hogyha ő benne valaki. Hát, az ilyen, hát most hagyd terjengjen a hajóba. Meg mesörök egy gúva szemét, vagy mondjuk papírformailag egy személyes. Ja, amúgy igen. És elválaszza a pihenő fülkét a pilóta fülkétől, tehát nem jön be a szak. Ah, ennek viszont tök jó, hogy narancsárga. De ezt viszont megtartották volna a többi hajóba is. Igen, egyébként hangulatos. Vagy legalábbis egy színválaszthatóság jó volt. Hát amúgy igen. Nagy szó, jó. Landing gear-be húzzuk. Consolidation Oakland. Tehát két ágyúval lövök, most nézem alul felül. Három, alul egy, és felül kettő. Ja igen, tényleg csak összesen három, igen. Viszont én próbáltam változtatni, nekem nem engedett semmit se változtatni rajtam. Na. Se hajtom, vagy se semmi mást. Csak fegyvereket cseréltem. Nekem azt se engedte. Nem dobott fel rá semmit sem. Lol, ha kinyomoltam maximumra ezért, a sebességet, meg nyomattam a boostot, azt mondta, hogy meg fog sérülni a motor. Hát kis gyenguszka, az biztos. De 1170 nem jó, jó gyorsul. Viszont, mint hogyha egy kicsit nagyobb tehetetlensége lenne, mint az összes többi hajónak, tehát nem lassú. Ugye az űrbe sem. Elég lassan fogja a hajót visszafele. Hát ezek a thrusterek, vagy mik ezek a kis fúfókák, kibrávani, vagy exhaust kipufogó. Aha. Már gondolom picikeik nagyon.
egyébként, ha ráér az ember, akkor nagyon kellemesen jól manőverezhető. Hát végig az kb. Minden hajóra igaz. Ha elég sokat repülsz fel, megterül. Hát vannak rajta ugye rakéták. 8 rakétája van, jól nézem. 8-4-4. Igen. Úgy látom én is a szárnyakon. Á, nekem sajnos nem tetszik a formája, de hát ez persze mindenkinek más az ízlése. Az eleje egy kicsit le lenne csapva, vagy kerekítve, inkább csapva. Ez jól néz neki. Aha. Felül olyan, mint egy bogár, vagy nem tudom. Alulról sem jobb a helyzet, de úgy meg egy hal. Nem tudom, de... Hát felülről elég csúnya. Hát alulról sem. Nem sokat javított a helyzetem. Húzzázaskolt a fejére már. Ja. Na jó, visszaleviszom az állomásra. Nem ezzel fogok elugrani mikrotekre, mert hát, nem élek oda. 700 van benne, azt hiszem. Jó, tényleg, 770, az nagyon kicsi a kvantumfejlet. Magyarul nagyon rövid távú hajú. Igen. Igen, az nem túl sok. Jó, pörgeted a nomádot. Ha már itt van ingyen lehívhatom, akkor kipróbál. Hát az tényleg arra való, érted, bepakolod a rokkot, elindulsz. Ja, az bolygó felszín felett elmarhulsz vele. Hát itt most holdakra elugrani, opá, viszont semmit nem fogyaszt. Vagy nem tudom legalábbis, hogy most itt vagyok Hurstonon, elugrani a holdra egy üzemanyagba kerül. Egy. 1,14. Na, mit jelent, hogyha kijelölöm mikrotekket? 3,76. Tehát kb. A fél üzemanyag Hurstonról elugran odáig. Hát hol lehet, hogy... Tehát a Hurstonról mikrotekig, az kb. A fél üzemanyag. Tényleg olyan keveset fogyaszt. Ja, de lehet, hogy hamar reggeli mész, nem? Hát de oda-vissza, tehát arra mondom, hogy oda-vissza útra már nem elég az üzemanyag kb. De most hát... meg tudsz tankolni, csak az a baj. Oké. Okay. Valószínűleg igen. Bazi lassan megy. Oda-vissza elég. Oda-vissza elég, igen. Hát már PO-ról nem biztos, hogy elbének ugrani mikrotekre. Na ott az már 57 millió kilométer, ugye? Hát, ilyesmi. 31 millió. Na végül is kipróbálom, megnézem, hogy elugrok Crusaderre. De hogyha balassa, te is fél úton félreszlek. Ja. Megnézzük, mennyire ott teszi meg. Relatív, egész haladós. Öt perc alatt kb. Ott leszek. És ez ilyen féli nyitott hátul jó kargó. Tehát ugye ahol ott lesz a járgány. Magyarul segbelül valaki hátulra egyből lövi azért a rakományt, vagy ami ott van mi. Mert a hull C, a hull D, az összes hullnak kint van a kargója. Az oké, okay, persze. Az valaki meglő, ott is hullik az egész. Ja. Jó, itt vagy egyetem úgy. Nem ez lesz az első hajó, meg az utolsó, amelyik ilyen... Ja, csak ez az első. Ez az első, nem? Én még nem láttam úgy oda nyitott kargóba. Hát, Caterpillar. Hát, annak nem nyitott a kargója. Hát, ha felültetem az anyust, a Gantúrre, akkor az már kargónak számít, és az már nyitott. Ha idézzük, igen. Ja. És hazudtam, már nincs anyósom, mert elváltam. De valami boszorkány tud a földet. Ja. Amúgy a pilótafülkének amúgy tényleg jó az izéje. Jó kontrasztos az izéje. Ez így tök jól lehet látni minden fényviszony között, ahogy nézem. Mert bele nézek a napba és látok mindent. Ezt nem lett volna rossz, hogy megtartják minden hajónál ezt a színárnyalatot, hogy valami. Hogy ezzel tesztelik. Lehet. Úgy, hogy a Mercury-nál bejött az új kapcsolópanel, ennél meg az új HUD, ez valószínűleg így... Hajonként más lesz, de hasonló. Lehet. Ez a molnak a kockázat. Mert rakja fel egy kávét. Ja. Nem igen, mondom mi.
kávéfő... Ja, ilyen izé van, gyors melegítő. Ja, itt van indukciós. Cooking. Ah, lefűz. Mosogató. Hideg, meleg, mi? Ez mikro lenne, vagy mi a tököm ez a rádi sugárzása? Mikrovév, az, ez a mikro. De ott a kávé is bugra. Ja. Hát, jobbra, ott. Ah, jaj. Azt felejtette a kávé is bökréjét. Ó, van itt még egy. Ó, milyen kis virágja van, most nézem. Na, akkor lebukszatod. LOL, emergency O2. LOL, vésztart, oxigén tartani. Vöcsö. Ó, ott a, ezé. Borotva meg a... fogkrém, fogmosó. Na, ebben csak egy vöcsö van. Zuhanyja, az nincs, úgy látszik. Pantomba menjék ki a kargóba ugrálni. Hát az nem tudok, mert nem lehet. Nincs, nincs... Bentről nem tud kimenni, igen. Csak... nincs összekötve. Lámpát tudja mozgatni. Ja, le tudom küldeni a lámpát. Nincs összekötve. Jaj. Jön máshol van a bejárat. Ja. Ez mi? Ez a kapcsolópanel. Én is azt néztem, hogy mi a tököm az. Lehet, hogy van még alkatrészek. Ja. Igen, a szekrény. Én meg rakadsz, amit akarsz. Című. Szekrény. Hát ez ilyen kis, tényleg ilyen kis egyszemélyes. Felnagyított Aurora. Kicsit funkciósabb. Ja, kb. Ja, te teljesen jó. Ennyiért egy kezdő hajónak. Ja, 24 SCU. Fejlesztheted úgy is, hogy rokot veszel hozzá, vagy in-game veszel rokot, vagy csak kereskedni akarsz. Tehát ilyen tök jó, több multi, több funkciós kezdő hajó, teljesen jó. Ja. Hát kargókból, kezdőhajókból ver mindent egyelőre. Ilyen árba. Nem? Ja. Na, most érkezek Crusaderre. Hát igen, azért ezzel ennyire a mondjuk másik hajóval el lehet jutni mikrotekre is. Nem a leggyorsabb? Persze. Teljesen normális. Kis hajók, föld közelbe jók. Ja, nagy hajók, meg kvantumba. Igen. De meg úgy, ha meg kvantumba akarod, hogy jó legyen, akkor meg megzabálja az univerzum félüzemanyag tartalékát. Ja. Most vagyok ki. Ha meggyűjtöd az üzemanyagot, vagy üzemanyaggyűjtő, és az meg megint csak időbe kerül. Igen. És ez jó, ki van találva valamit valamiért. Jaj, azt én is szeretem benne. Nem megértünk. Célhozd be Horizont. Jaj. Ott lesz valahol, balra. Horizont? Hát a plusz landing zone, ami még nincsen, de majd lesz. Ja. Pő. Jön a pő. Jó az. Ja, alapsebességet viszont nagyon gyorsan elérni, azt nézem. SMC-re meg így nagyon jól lett vele gyorsulni, azt látszik. Kis hajó. Megüresen vagy, majd ez is majd később befejezhető lesz. Igen. A tömeg meg az, hogy mi van a hajó, milyen fit vagy milyen felszerelés. Annak is lesz súlya meg minden. Odarakta a belsőre, de rég szálltam ott már, én belsőre sem szoktam. Én is, tényleg, úgy. Folyén, hogy bevette így is, mert azt mondta, hogy landing complete. De akkor jó, higgy neki. Ja, jó van az itt. Ahogy tényleg úgy érzékeltem, hogy lefutok.
Egy kicsit jól visszatolattam, de annyit nem. Jó az. Meg hozzá kell szokni ennek még. Nagyon gyorsan gyorsult. Nagyon gyorsan gyorsult meg. Ahhoz képest jobbra-balra alig bírtam vele fordulni. Vagy legalábbis nem úgy, mint a többi hajóval. Szokni kell az irányítását, azt tény. Ja, itt a kiára. Ez úgy tetszik, a liftje az nagyon áll. Leugrik róla, mint a Gladiusról. Kívülről ki lehet nyitni amúgy ennek a lámpáját, vagy csak belülről? Kívülről is ki lehet. Hol annak a kapcsolója? Olyan a szegényen egy ilyen gomb. Meg a cargo access-t látom már. Ja, 3-12, az a pilota fülke. Hát ugye a 3-12-vel már majdnem kész vannak, tehát az kb. Decemberre kapjuk, vagy karácsonyra, hogy kb. Szokott jönni. Na jó, ma. Ez volt a nomád.